Előző havi műsorunkban foglalkoztunk az épület szerkezeti felépítésével, mely a Neopor nevű alapanyagból készült EPS elemekből áll. Mielőtt elkezdenénk az épület egyéb jellemzőivel foglalkozni, elevenítsük fel, mit is nevezünk passzív háznak. Ez egy olyan épületet jelent, amelynek az energiafogyasztása, légtömörsége, primer energiafogyasztása szigorú korlátokhoz van kötve, és ezt teljesíteni kell, ezeket a követelményértékeket, akkor nevezhető passzív háznak egy passzív ház. Egyébként passzív ház technológiát alkalmazó épületről beszélünk, vagy passzív házhoz hasonló, vagy alacsony energiafogyasztású épületekről beszélünk. A 126 négyzetméter hasznos alapterületű családi házban a falakon kívül is találunk érdekes energiakímélő megoldásokat. Már az épület tájolásánál is az volt a cél, hogy a használat során a szolárenergia minél nagyobb mértékben kihasználható legyen. A földszintes épülethez éppen ezért speciális nyilászárókra is szükség volt. A déli homlokzatra a lehetőség szerinti legnagyobb, míg az északira csak a minimálisan szükséges méretű ablakok lettek tervezve. A leggyengébb pontja a háznak hőszigetelés szempontjából a nyilászáró. Érdekes módon a közhiedelemmel ellentétben az üvegfelületek azok, amik ebben jobban szigetelnek, mint a keretrendszerek. Attól tudnak jól szigetelni az üvegek, hogy 3 rétegűek, és a rétegek között gáztöltés van, amelyet az igényes gyártók olyan technikával töltenek bele, hogy az benne is maradjon évtizedek során. A keret a nagyobbik kihívás, amelyet itt ebben a házban egy fa, hab és alumínium összetételű kerettel oldottunk meg. Természetesen a fa is elég jó hőszigetelő, hogyha egy hőszigetelő hab van még rajta, akkor ez ezt a tulajdonságát javítja, kívülről pedig egy alumínium réteg védi azt, hogy ez hosszú időn keresztül az időjárás viszontagságainak is ellenálljon. Talán a legérdekesebb az épület energetikai és gépészeti rendszerének felépítése. Ezek elsősorban a hővisszanyerésre és a megújuló forrásokra támaszkodnak. A földhőt levegős talajkollektor, a hulladékhőt nagy hatásfokú hővisszanyerős központi szellőztetőrendszer, a napenergiát pedig a napelemek, a déli ablakok és a napkollektorok hasznosítják. Ez természetesen nem kevés pénzbe kerül. A készülékek bekerülési költsége némileg magasabb, mint a szokásos épületeknél megjelenő gépészeti egységeké, azonban az ügyes tervezési fogásoknak köszönhetően, és az passzívház jellegből adódóan vannak olyan megtakarítások, kivitelezési költségmegtakarítások, amelyekkel lehet finanszírozni a relatív magasabb gépészetet. Miben áll ez a más jellegű gépészet? És a tévhitek hol vannak még? Például, hogy nincs szükség fűtésre. Hagyományos értelemben vett fűtőberendezés valóban nincs a passzívházakban. Onnan lehet például messziről is megismerni egy passzívházat, hogy nincs rajta kémény. Ha az épületben nem működik kazán, nincs szükség kéményre se, füstgáz elvezető berendezésre, mint kéményre, így akkor a szokásos fűtőelemek is, mint radiátor például elmaradhatnak. Azonban az energiát mégis kell kezelni, ez pedig az energia mérlegével áll összhangban az épületnek, ugyanis veszteség nélkül épület nem létezik, így a passzívháznak is vannak épület energetikai veszteségei. Transzmissziónak hívjuk, szellőztetési veszteségeknek hívjuk, de ezek kezelhetők a passzívházban, oly módon, hogy kb. 90%-kal csökkentjük ezeket a veszteségeket a passzívházak tervezésénél és kivitelezésénél, így a töredékére csökken az a fűtési energiaigény, amit már sokan ismernek, 15 kWh per négyzetméter évben határozza meg a Passzívház Intézet Darmstadtban. Természetesen valamilyen energiára még a passzív házban is szükség van, legalábbis a jelenlegi állapotok szerint. A tulajdonos elmondása szerint azonban a jövőbeli célja mindenképpen a nulla energia felhasználás elérése. Ma azonban, ha csekély mértékben is, de kell hagyományos energia a működtetéshez. Villamos energiát fogunk használni, tehát a fosszilis energiától, egyéb energiahordozóktól mentes az épület, nincs szüksége fára, szénre, földgázra, fűtőolajra, de szüksége van villamosáramra. Ezek a berendezések valóban villamos energiával működnek, azonban ezeknél a készüléknek az előállítása során is, megtervezésekor is figyelembe vették az energiahatékonyságot, úgyhogy nagyon kis energiamennyiséggel, néhány 10 watt
energiával megelégednek ezek a berendezések. Itt tart tehát az első magyar minősített passzív ház. A tulajdonosok már a beköltözést tervezik, úgyhogy nem sokára élettel telik meg az épület. Terveink szerint 1 év múlva újra felkeressük a családot, hogy beszámoljunk a nyár és a tél tapasztalatairól.